Hát Barabás Imola a nevem, 42 éves vagyok, természetfotózás, vadfotózás a hobbim, ami nem is hobbi, hanem lassan már szenvedély, egy életforma. Kicsikoromban is kattogtattam, viszont tudatosan 5 vagy 6 éve fotózom, ami azt jelenti, hogy ahhoz, hogy jó kép készüljön, azt nem lehet spontán elkészíteni, hanem ahhoz meg kell ismerni, kell tudni, hogy hogyan komponál, mit fotózol, és mindenhez meg kell ismerni azt, amit fotózol. Ahhoz, hogy megismerd, ott kell ülj a természetben, ott kell légy közötte, és ez a sok ott töltött idő adott alkalmas lehetőséget felismerni, hogy minden kötődik mindenhez. A fajoknak a kapcsolata egymással, és ha kiemelünk egy láncszemét, megszakítjuk ezt a kapcsolatot, felbomlik az egész, ami sajnálatos, ami szomorú, és sajnos ez a kiemelés sokszor az emberek tudatlanságából vagy félelméből fakad, mert amit nem ismerünk, attól félünk, ugye. Én ezt szeretném visszaadni a fotóim által egy darabkát a természetből, és megmutatni, hogy milyen fontos nem félni a természettől, hanem megismerni, és ezáltal szerintem sokkal többet tehetünk érte, mert megajándékozott minket egy csodával. Igen, tehát az én kedvenc fotó alanyaim mindig, tehát próbálom úgy visszaadni a fotókat, hogy meséljenek. Tehát legyen egy mondani valója annak a fotónak, legyen egy üzenni valója, hogy az emberek egy kicsit az embereknek az érdeklődését felkeltsen vele. Pozitív visszajelzés, amikor saját naptárakból a kicsi gyermekek, főleg kicsi gyermekes szülőktől kapok visszajelzést, hogy a gyerek kivitette magát ide meg oda, hogy lássa ezt a madarat, lássa azt az állatot, lássa azt a fát, azt a környezetet. A szülőnek nem biztos, hogy eszébe jutott volna önmagától, viszont a gyermekét megtettes, akkor ebből kifolyólag ő is másképp látta az egészet, és erre gyakrabban kezdtek kimenni oda a helyszínekre. Ez a legjobb visszajelzés számomra, amikor érzem, hogy megváltoztattam az emberekben valamit. Apránként is, de ez egy folyamat lehet későbbiekben. Szerinted a természetfotózás a régióban mennyire divat, és milyen irányba lehetne még fejlődni? Én látom, hogy egyre inkább több embernek felkeltik az érdeklődését. Ehhez nagyon sokat segítene, ha több kulturális rendezvényen keretén belül fotókiállításokat is szerveznének, mert azok iránt nagy az érdeklődés. És akkor így kedvet kapnak, főleg a fiatalság körében kellene promoválni, mert onnan indul el, ott lehetne a gondolkodást megváltoztatni, vagy egy jó irányba terelni eleve. Lehetne változtatni, még javítani pályázatokkal, mert ugye a felszerelés nem olcsó mulatság, pályázatokkal lehetne támogatni az ilyen irányú érdeklődést. És a fotónak és a fotózásnak milyen szerepe lehet az ember-természet harmonizálásában? Szerintem nagyon nagy szerepe van. Nagyon nagy szerepe van, mert mihelyt megismeri, mihelyt megfigyel és megismeri, felkelti az érdeklődését, még többet meg akar tudni belőle. Ha fotózni akarunk bármit is, akkor ahhoz meg kell őrizzük azt, amit fotózni, sőt, így látjuk, hogy milyen hibákat követünk el a természet ellen. És hogyha most egy legelőn vagyunk, milyen gyakran látogatsz legelőket? Nagyon gyakran, én nagyon szeretem a haszonállatokat, ahogy nevezik, fotózni. Mindig van egy jó pozíció, egy jó helyzet, mikor egy bokrot rágnak, vagy bármit, olyan pillanatok, amit nem látunk könyvekbe, képeken, hanem azt, ha megfigyeljük, akkor kapjuk el. Ahhoz gyakran ott kell lenni. Ez egy nagyon harmonikus kép, tehát nekem számomra megnyugtató. Órákat képes lennék ülni és fotózni őket. Hogyan látod ezeknek a tájaknak a jövőjét? Nem mint fotográfus, hanem is emberként is, de hobbis fotográfusként is. Többet kellene foglalkozni velük. Kár lenne, hogy ezekkel felhagyjanak a gazdák, az emberek, mert szerintem ebben van a jövő.
Tehát lehet nekünk ultramodern felszerelésünk, ultramodern eszközeink, ha ezek megszűnnek, szerintem lassan mi is megszűnünk. Köszönjük szépen! Szíves.